elsőrendű vádlott, másodrendű vádlott részére egy-egy példányban, hatott hetedrendű vádlottnak egy példányban az ügyészi felbeszéd. Nem gondoltam, hogy önök kérik, de akkor a jelzés alapján akkor kinyomtatjuk, és akkor átadtuk önöknek ügyészi felbeszéd egy-egy példányát. Nyilván a házastársaknál elegendő lesz egy példányra. Ha kérik, akkor természetesen őket, hogy oda értelemszerűen járok. Eljutottam az ügyész által a bíróság számára felajánlott és történeti tényállást alátámasztó bizonyítékok kategóriájához. És ebben az első megállapításom az, hogy álláspontom szerint az elsőrendű vádlott szakértői véleményben elfektetett explorációban elmondott tényei alapul szolgálhatnának a tényállás meghatározásának. A vádlottak vallomása, a nyomozat és a bírói szakban tett vallomások kapcsán, ugye arról szólnak ezek a vallomások mindegyik vádlott részéről, hogy hát itt ezek a maguk úgymond a vád pilléreit bizonyító fóti, illetve kulcsi ítéletek, ezek szimbolikus ítéletek, lényegében az egész tevékenység, ami egy felszabadulás érzést célzott meg, főleg az elsőrendű vádlott vonatkozásában. Ez egy pszichodráma, egy családállítás, ami összekötve nemzetállítással lehetséges, és itt nincs erőszakra vonatkozó konkrét szándékuk, egyikőjüknek se, különösen nem elsőrendű vádlottnak. Nem az az alkotmányos rend megváltoztatása a cél, és nem emberek megölése, hanem ráébreszteni arra, hogy van más út is. Konkrétumok. Az első kategória a elmeorvosi, pszichiátriai, pszichológiai véleményekkel kapcsolatos. Álláspontom szerint mindegyike ugye azt állapította meg az összes vádlott vonatkozásában, persze akire kiterjedt, azt hiszem 5. rendű vizsgálata nem történt meg, akivel kapcsolatosan fölmerült a szükségesség, vagy a lehetőség, vagy együtt a kettő, ott az megtörtént, és ennek az eredménye, tehát a konklúzió, vagy a véleményi rész azt mondja ki, hogy egyikőjüket sem akadályozta elmebeli korlát, sem a cselekményük társadalom veszélyességének felfogásában, megértésében, és az abból fakadó jogi következmények megértésében sem. Ezzel alapvetően teljesen egyetértenék a szakértői vélemény konklúzió részével, hiszen egyik vádlott itt sem hajtott végre olyan magatartást, ami a társadalom veszélyt jelentett volna, így nem volt nehéz azt felfogniuk, hogy ilyen jellege nincs az ő magatartásuknak, és nem csak a saját szándékuk alapozta meg ezt, hanem egészen addig, amíg a kulcsi videó ki nem került a nyilvánosságra, vagy videó megosztó portálra, az addig szintén nyilvánosságra került összes többi találkozón elhangzottak, és ott történtek. Hatósági értékelés alapján, vagyis hogy nem ért el a hivatalos szervek inger küszöbét, hogy azokkal foglalkoztak volna, egyértelmű megerősítése ennek a vádlottak tudatában magatartásuk jogszerű voltát illetően. Ráadásul ugye ott van az a egyedi eset, ami a legsajnálatosabb része ennek a történetnek, a Bátor Milos visszakerülése a szerető szüleihez. Egy olyan döntése volt a Kalocsai Bíróságnak és a Kecskeméti Gyámhivatal eljárása alapján,
ami nagyban hozzájárult ahhoz, hogy amit mondanak a vádlottak és tesznek, nem üldözendő azon az elven átnézve, hogy nem társadalomra veszélyesek. Annak ellenére, hogy kijelenthető a szakértői vélemények véleményi része, sőt például nyugodtan mondhatom azt, hogy a Kitanics-féle pszichológiai vizsgálat megállapításai, különösen az elsőrendű vonatkozásában értékelve, nagyban egészében kedvező képet mutatott a terheltről. Mégis kérem a bíróságot, hogy a rendelkezésre álló egyesített igazságügyi szakértői véleményeket egy az egyben zárja ki a bizonyítékok sorából, és azokat az alábbi indokok alapján ne vegye figyelembe a döntése megalkotásakor. A Kitanics Márk itt csak, hát nem tudom milyen szót használjak, tehát a saját szakmáját alátámasztó módszertani levelet csak 20-asnak nevezte, de hát az igazából 5/20-as, csak hát ugye ő úgy gondolta, hogy itt mindenki tudatában van annak, hogy ő milyen elvek alapján dolgozik. Lehet, hogy ez a szakasz tudta. A lényege az, hogy az 5/20-as módszertani levélről kellett volna, hogy beszéljen. Most ez az 5/20-as módszertani levél, ennek az a neve, hogy igazságügyi, klinikai és mentálhigiéniai felnőtt és gyermek szakpszichológia egyes szakértői vizsgálatairól 2020. De le vannak írva bizonyos dolgok, különösen olyan jelleggel, hogy mit kell betartania egy szakértőnek akkor, amikor szakértő véleményre felkérik, és milyen tartalmi és formai követelmények vannak. Például az első, ennek az 5. oldalán, az alapelvek kategóriájában azt jegyzi meg, hogy a pártatlanság és objektivitás követelményének megfelelően szakértő nem vehet át és nem használhat fel semmi olyan iratot, dokumentációt, fénykép vagy videófelvételt, amely nem része az iratanyagnak. Kitanics Márk itteni meghallgatása során ez volt az első mondata, hogy ő mennyire fölkészült ebből a történetből, hogy több videóját megnézte az elsőrendű vádlottnak. Nincs a vád iratanyag részévé téve azok a részek, amikre hivatkozik. Tehát túllépett a feladat körén, meg a hatáskörén, olyan bizonyító dolgokat próbált a szakvéleményi alátámasztására beépíteni a szakvéleményébe, amire a módszertani levél alapján nincs lehetősége, kizárt. Tehát megsértette a saját módszertani levelét, a saját eljárásra vonatkozó kötelező előírást. Van egy ilyen tétele, az adatok kezelése és kiadása kapcsán felhívja a módszertani levél a szakértők figyelmét arra, hogy amennyiben a szakértő más ügyben is vizsgálta a vizsgálatra ismét kijelölt személyeket, a más ügyben keletkezett szakvéleményét csak a kirendelő hatóság engedélye alapján használhatja fel. Nem találtam ilyen hatósági engedélyt. Fontos etikai szabály, írja a módszertani levél, hogy telefonon szakértő az adott üggyel kapcsolatban felvilágosítást nem adhat. Egyebekben a Magyar Pszichológiai Társaság teszthasználati irányelve 2C pontja alapján a tesztek eredményeire alapozott pszichológiai szakvéleményt, és nem önmagában a teszt eredményeket, pontértékeket, mutatókat, profilokat használhatják fel azok a megrendelők, ez a bíróság vagy az ügyészség, akik a személy életét befolyásoló konkrét döntéseket meghozzák. Ugye itt magyarázza, hogy kikről van szó. Na most itt az a probléma, hogyha jól emlékszem, a tisztelt bíróság kérte meg, és egyező véleményen volt az egyik szakértői módszer alkalmazása kapcsán, hogy igazán százalékokat, mértékeket, mi mutatja be, stb. Erre nincs lehetőség a bírósági eljárásban. A szakértőnek ezt tudnia kellett volna. Bocsánat, hogy ezt mondom, a bírónak nem feladata a módszertani levél részletes ismerete, annál inkább a szakértőnek. Tehát ilyen kérdésre meg kellett volna tagadnia a választ, illetve erre vonatkozó információt nem szolgáltathatott volna a bíróság részére. Van egy ilyen kategória 7. oldalon, hogy a hatályos jogszabályok alapján 5 éves továbbképzési periódusban meg kell újítani a működési engedélyét, korszerűsítenie kell a szakmai ismereteit, a MOK kamarai tagság ennek folyamányaként ugyancsak kötelező. Én nem tudok az eljárásban olyan tényről, hogy a bíróság megkérdezte volna a szakértőt, hogy a kompetenciáját igazolja. Pontosabban azt tudom mondani, hogy Kitanics Márk adatlapja itt van a kezemben,
és ez az adatlap alapján, ami ugyebár mondhatjuk azt, hogy ez nem frissített állapot, de kötelező frissítenie. Tehát ahova tartozik, illetve maga a személynek is kötelező ezt a frissítést megtenni. Ezen adatként az szerepel, hogy lejárt a pszichológusi érvényesség ideje, például a klinikai és mentálhigiéniai felnőtt szakpszichológusi státuszában, a státusz lejártként érvényesség kategóriában 2021 5-ét jelöli meg a jelen pillanatbani net információ, ami ezt a táblázatot mutatja. Mindegyik klinikai szakpszichológusi, az már mondjuk 2011-ben lejárt neki, a 2005-ben meg a klinikai szakpszichológusia. Lehetséges, hogy ez nem jó ez a táblázat, de hogyha a bíróságnak a felhívására köteles lett volna, akkor igazolni azt, hogy ez a kompetencia részéről fennáll-e, vagy megvan-e. Ezen túlmenően a szakértő köteles a tudomására jutásától számított 10 napon belül, az igazságügyi szakértő 5 napon belül közölni a hatósággal, ha a feltett kérdések megválaszolása egészében vagy részben nem tartozik azon szakismeretei körébe, amelyben a szakértő a rá irányuló szabályok szerint jogosult eljárni. Ennek sem tett eleget. A szakértő feladata a szakkérdések megválaszolása kapcsán olyan ténykérdések például, hogy mi történt, megtörtént-e valami, ki mit tett konkrétan, vagy igaz-e, amit állít valaki, stb., valamint jogkérdéseket nem vizsgálhat. Kiírtam azokat a részeket, amikor a szakértői véleményében ezzel ellentétes álláspontot foglal el, tehát lényegében jogi kompetenciába tartozó kérdésben ad választ. Túlterjeszkedve a kirendelt szakértői kirendelésben feltett kérdések kapcsán véleményalkotás jogán pont. Alapvetően az is probléma a szakértői vélemények kapcsán, hogy a kirendelésből hiányzik szerintem az alkotmányos rend erőszakos megdöntésére irányuló kérdésföltevés, hogy azokkal, vagy azzal a bűncselekménnyel kapcsolatosan elsőrendű, másodrendű vonatkozásában egyértelmű, hogy szükség, tehát a tudati állapot meg a társadalom veszélyességének a felismerése, annak megfelelő cselekedet, meg annak jogkövetkezményei van levonása érdekében, vagy annak tudatában milyen a szakértő véleménye, hogy voltak-e korlátozva, vagy sem. Ez a kérdés, ez kimaradt. Ezzel kapcsolatosan nincs ugyan szakértői vélemény, ez igazából nem a kompetencia hibája, hanem magának a kirendelésnek a problémája. De hát egy szakértő, hogyha megkérdezik egy bűncselekményt, megkapja az anyagot. Látja, hogy mi a vád, mi a minősítés. Kriminál pszichológusról van szó, tudnia kell, hogy ha van 3 bűncselekmény, akkor 2-re kérdeznek rá, vagy 1-re, akkor mi van a másik 2-vel. És itt azt hiszem, hogy az alkotmányos rend erőszakos megdöntése a vád szempontjából a cél bűncselekmény, aminek meg kell valósulnia. Ez szakértőileg sehogy nincsen véleményi szinten sem alátámasztva. Szakértőnek nem feladata, hogy feltárja és vizsgálja, magyarázza a rendelkezésre álló iratanyag, valamint a szakértői vizsgálat során feltártak közti ellentmondásokat. Hát itt az eljárás során azt hiszem erre próbáltak kihegyezni mindent, az ügyészség oldaláról is, részben a bíróság oldaláról is. Ezt a szakértőnek meg kellett volna tagadnia. Vagy azt mondja, hogy akkor kérek konkrét kérdéseket, mint ahogy itt el is hangzott, hogy ilyen kérdést nem kaptam, ezért erre választ nem tudtam adni. Akkor vagy írásbeli kiegészítés az adott kérdéseknek megfelelni, és hogyha azt meg tudja válaszolni, akkor kiegészítette a szakértői véleményét, de hogy itt az ellentmondásokra ilyen szinten, tehát magyarázza a rendelkezésre álló iratanyag, valamint a szakértői vizsgálat során feltártak közti ellentmondásokat, annak nem feladata, miközben ez történt. Nem szakértői eszköz és módszer, kép- és hangfelvételek, jegyzőkönyvi nyilatkozatok értékelése, minősítése. Mi történt? Csak ezt csinálta szinte. Tehát erről beszélt. Ahelyett, hogy Posta Imrével tudott volna foglalkozni. Mit mondott rá? Annyira befolyásolható az ő vizsgálata, illetve annyira korlátozott, hogy az ő véleményének invaliditása csekély, vagy sekély, vagy nem tudom mit mondott. A lényeg az, hogy azt mondta, magyarul fogalmazva, hogy mintha vakembert vizsgálnak. Hát bocsánat, de nem vakemberről van szó, hanem egy emberről. Aki állítólag befolyásolni tudja a Szondi tesztet, a Rorschach tesztet,
De bocsánat, a módszertani levélben 21 módszer van kiemelve, hogy azokat lehet alkalmazni. Akkor én nem olyat alkalmazott, amit esetleg nem ismer a Posta Imre. Hát azért, mert ezt szokta alkalmazni. Azt a gyönge szondi tesztet, amiről már mindenki megmondta, hogy kultúrtörténeti érdekesség, de nem tudományos tény. Tehát egy szondi tesztet alkalmazni, amikor tudjuk, hogy a szondi nem is a saját kutatási eredményét használta fel a tevékenysége meg a nagysága bizonyítására, hanem lopta az anyagok nagy részét. Kultúrtörténeti história, nem én mondom. Megállapította a Semmelweis klinikai pszichológia docens, vagy nem, professzora, hogy a szondi teszttel ne foglalkozzunk igazából. Erre mit mondott a szakértő itt az eljárásban? Ezt csináljuk. És hogy kultúrtörténeti história az is, vagy hogy fogalmazta Urbán Legend, hogy nem lehet 6 hónapon belül szonditesztet csinálni. De hát minek? Hát hogyha eleve nem kéne a szonditeszttel foglalkozni, akkor miért jó az, hogyha a módszertani levélben nincs beleírva az ugyan, hogy nem lehet 6 hónapon belül megcsinálni, tehát eleve nem kéne ezzel foglalkozni. Van más. Azt mondja, hogy nem szakértői eszköz, még egyszer mondom, a módszer kép- és hangfelvételek vonatkozásában, jegyzőkönyvi nyilatkozatok értékelése, minősítése, a szakértő kizárólagos személyes vizsgálat alapján nyilatkozik. Nem ez történik. Jó, ennyi a módszertani levélből. Én alapvetően már csak ez alapján is azt mondom, hogy, és akkor itt kiemeltem, hogy a harmadik kirendelésben szereplő harmadik kérdés, ami a szakértői vizsgálat tárgya volt, az az, hogy első-másodrendű gyanúsítottak, itt ugye úgy fogalmaznak, jelenleg szenvednek-e olyan koros ellenállapot, amely beszámítási képességét kizárja, vagy korlátozó, illetve akadálya lenne a büntetőjogi felelősségvonásnak. Szerintem ez utóbbi kérdés volt, és nem releváns, mert ez nem az ő kompetenciájába tartozik. Igazság szerint én nem kívánom magát a szakértői vélemény, hogy mondjam, hivatkoztam rá ugye, hogy az exploráció részében nem tudom hány oldalon a Posta Imre elmondja a történeteket. Minden. Tehát ezért mondtam azt, hogy az itt elmondott történeti tények a bíróságot segíthetik abban, hogy teljes körűen föltárja és valóságtűen a megvalósult történeti tényállást. Én ezt kívánom, illetve kérem is a bíróságtól. Ez az egyik dolog. Ugye van még egy igazságügyi, pszichiátriai szakértői véleményünk, mert egy egyesített szakértői vélemény alkotására hívta fel a kirendelő hatóság a szakértői intézetet, meg a kitanicsot. És ez a Juhász Krisztina doktor által megalkotott pszichiátriai szakvélemény november 18-án 21-ben dátumozva. Ezzel az a problémám, hogy azt mondja, hogy a Posta Imre gyanúsított tudat ártott-e, ez a második kérdés, hogy 2021. szeptember 14 napján történt emberölés felhívás veszélyes a társadalomra. És akkor előtte meg az van, hogy szenvedett elmedű működés koros állapotban, egyéb elmebetegségben, gyengelmélység, stb. Tudatzavar. És akkor én azt gondolom megkérdezni, hogy ha nem szenvedett, akkor már átfoghatta a tudata azt, hogy veszélyes a társadalomra? Mert én ellentmondást látok a kérdésfeltevésben is, és így eleve már a szakértői vélemény megalapozottsága kérdőjelet kap. Az pedig, hogy még egyszer hangsúlyozom, hogy akadálya lenne büntetőjogi felelőssége vonásának, szerintem ez jogi terminus technicus, tehát erre nem kérdezhetik meg a szakértőt. Én úgy gondolom, hogy ez túlterjeszkedés lenne, hogyha erre választ adna a szakértő. Na most magában a szakértő a vizsgálat kapcsán, azért vannak érdekességek, tehát hogy mennyire megalapozott ez a szakértői vélemény, azért maga az is alátámasztja, hogy itt a bevezető részben van egy olyan kérdéskör, hogy amikor a személyi körülményeit mutatja be, akkor a vizsgálatot itt jellemzi, hogy azt mondja, hogy az elsőrendű
vádlottnak az édesapja nem él, nem tudom miben halt meg, öngyilkos lett. Fagyállót ivott, elege volt már, túlsúlyos volt, mozogni már alig tudott. És utána a következő két mondattal lejjebb azt mondja, hogy családban pszichiátriai betegség, epilepszia, öngyilkosság nem fordult elő. Tehát, hogy ezt most, ha az elsőrendű vádlott memóriazavarba szenvedett volna két mondattal később, akkor oké, csak hogy ezt észre kéne vennie a pszichiáternek. Nem tudom, hogy miért kerül be ez az ellentmondás, például ez egy olyan ténymegállapítás, ami mutatja, hogy állt hozzá a kérdéshez ez a szakértő. Hogy az az ellentmondás, ami szintén benne foglaltatik ebben az előzményi részben, hogy konspirált tagsági szervezetet hozott létre Posta Imre és Kovács Áron. Itt ez egy ellentmondás, mert tudjuk, hogy erre nem szól a fáma, mert nem erről szól, tehát az MFA nem a közös szerzeményű. Ezen túlmenően azért tartom a szakértői véleményt arra alkalmasnak, és itt az egyesített szakértői véleményre gondolok, és így a pszichiátriai véleményre is, mert tudomásom szerint az elsőrendű vádlott, a dr. Johannes Krisztina szakértőt feljelentette, tekintettel arra, hogy ez a szakértő egy másik büntető eljárásban szerepet játszott, illetve egy olyan eljárásban, amelyet a debreceni talán ítélőtábla fejezett be jogerősen, amiben egy szakértő kolléganőjének a gyerek elhelyezési perében egyértelműen tetten érhető befolyásolás történt, tehát egy elfogultság legsúlyosabb esete, szándékosan hamis szakvéleményadást tett, és ezáltal befolyásolta az eljárás menetét, és ezt egy kollega nőjének az érdekében, az ő kedvére tette meg. Ennek van bizonyítéka, tehát én most nem akarom mondani a neveket, meg az ügyet, ennek utána lehet járni, megvan a bírósági dokumentációk között is, tehát vannak ilyen információk és hiteles információk. Ezért azt állítom, hogy ebben a szituációban, ebben az ügyben sem fogadható el, mint hiteles szakértő, ezért az ő kizárására is, az ő véleményének a bizonyítékok köréből való kizárására is megteszem a indítványomat. Titkos hangfelvételek kapcsán, mert azok is ugyebár bizonyítéként vannak felsorolva az ügyészi vádban. Az írásbeli dokumentumok gyermekrablásának hatóságok gyakorlatának helyes útra terelése és a Pulcsi, bocsánat, nem túlmentem. Tehát a titkos hangfelvételek kapcsán azt tudom megállapítani, hogy egyrésztről, amit már jeleztem is a korábbi bírósági eljárási szakban, hogy amikor én tanulmányoztam ezeket a titkos hangfelvételeket, akkor igazából azt mondja, hogy 2, 4, 6, hát ez egy ilyen 30 darab, ami meg nem nyitható fájl volt, és összességében 1, 2, 3, 4, 5 olyan hangfelvétel van, amely értékelhető. Tehát a releváns és a cselekményekkel összefüggésben áll. Az a bajom, hogy nekem van egy rendszerem, amikor én tanulmányoztam ezeket a bizonyítékokat, akkor annak megvan a jele, én azt tudom mondani, tisztelt bíróság. 15201-es. Itt van az a titkos hangfelvétel, amelyen az elsőrendű vádlott a harmadrendűvel arról beszél, hogy az egyszerű háziasszonyok jobban szerveződnek, és becsmerően beszél a pi körről maga az elsőrendű vádlott. Tehát ennek a titkos felvételnek ez a lényegi tartalma. A 16901-es, ez Furkó Kálmán, talán sokan ismerik ebben a teremben a nevét. Itt a Bayer Nóra beszélget, azt hiszem, hogy az elsőrendű vádlottal, és az ötödrendű vádlott vonatkozásában egy történettel kapcsolatosan egy aggodalmat fejezi ki, ez a rövid lényege. Semmi köze a bűncselekményekhez. A 44101-es, ez Posta Imre és ötödrendű vádlott közti
beszélgetés az előző beszélgetésre való elsőrendű reakciója, mert meg akar győződni, hogy ténylegesen mi történet azzal a cselekménnyel, amiről beszélt korábban a imént idézett Bajer Nóra az elsőrendűre. Megint csak nem releváns, tehát hogy ezek vannak, amik értékelhetők. 46.701 azt mondja, hogy itt nem is tudom kivel beszélget Posta Imre, de hát mindennapos dolgok, tehát semmi nem nagyobb. Napozás közben valamiről tárgyalnak. 53.601 negyedrendű, néhai negyedrendű és Posta Imre beszélgetése. Erre már utaltam, hogy Posta Imre ebben a beszélgetésben kioktatja a negyedrendűt. Nem nagyon akar találkozni vele, ez derül ki. Munkaterápiát javasol neki, és a vége az, hogy egy közös cserepezésre, hát egy tetőszerkezet befejezésére invitálja, és ebben meg is egyeznek. Most azt, hogy ez megvalósult, megint csak nem része a vádnak, illetve nem kényelmes jelen, de így irreleváns, hogy igen vagy sem, mert nem másról beszélgettek. Tehát ezek a titkos hangfelvételek, erre semmi szükség nem volt. Tehát egyébként a nyílt beszélgetésekből kellett volna, hogy tájékozódjon mindenki, nem tudom, ez a titkos megfigyelés, ez azért mánia, mert akkor ezzel, hogy titkosan én valakit megfigyeltem, ezzel már bizonyítottam körülbelül azt, hogy itt valami törvénytelen dolgot kellett, hogy megfigyeljek. Hát a tartalmát tekintve semmi. A többi miért nem olvasható, miért nem hallgatható, miért nem nyitható meg? Biztos még ennyit sem tartalmaznak valószínűsíteni. Én ezekkel a titkos felvételekkel többet nem is szeretnék foglalkozni. A továbbiakban csak és kizárólag néhány szót a fölmerült egyéb bizonyítási eljárás, illetve bizonyíték beszerzése. Ilyen volt például az, hogy meghallgatta a bíróság, ugye nyomozati szakban is azt hiszem megtörtént, de itt a bíróságon távmeghallgatás. Egyrésztről a doktornő, a pécsi doktornő, nem tudom már nevét, de nem számít, bocsánat, nem tudtam ide. Wilhelm, vagy nem tudom milyen Andrea, ő neki a vallomása, hát ugye itt is kissé, ha úgy fogalmazok, hogy kivette a biztosítékot bizonyos körökben, az egy enyhe fogalmazás, mert arról szólt itt a történet, hogy úgy néz ki, hogy teljesen más bizonyíték van az ő birtokában, olyanként, amit ő válaszolt, mint az, amit az ügyészség a bíróság asztalára letett. Én így tudtam apostrofálni, én szerintem ezt a bizonyítékot eleve a bíróság nem szabad, hogy figyelembe vegye, még ha kedvező lenne is. És úgy gondolom, hogy viszonylag kedvező egyébként a bizonyító ereje ennek az okirati bizonyítéknak, annak ellenére, hogy megállapítható. Ezzel kapcsolatban csak azt szeretném megjegyezni, hogy talán az ügyészségnek nem arra kellett volna elméletet gyártani, hogy mikor lehet a hamis tanúzás kapcsán eljárást indítani, hanem kézbe kellett volna venni ezt az ügyet és kideríteni, hogy ki hibázott, illetve ki szegett jogszabályt. A másik meghallgatás, a távmeghallgatás körébe Prohász Káné. Ő a bátyai védőnő, ha jól emlékszem. A bátyai védőnő amilyen válaszokat adott, és most én vállalom, hogy az én kérdésemre adott válaszát említem, azt mondta ki, hogy maga ez az anyakönyvezés, meg ez az egész történet, ez nem okozott volna semmiféle problémát, viszont az, hogy elszakították a gyereket 4,5 hónapos korában, az biztos, hogy egészségügyi károkozást és traumát fog jelenteni, illetve akkor már jelentett. Reméljük, hogy nem így valósul meg. Az ő vallomása szerintem a vádlottak védekezését támasztja alá. Az igaz, hogy itt a 6-7 rendőről beszélünk. A Lőrinc Éva vallomása. Az ügyész úr felhívta a figyelmemet, hogy ne humorizáljak, de amikor a Lőrinc Éva a második meghallgatásakor, már mint hogy megszakított meghallgatás után behozta a bíró úr kérésére azt a dokumentumot, ami Harkányba került aláírásra, jól tudom, Harkány, ami vérszerződés lényegében is, ami rajta vannak az új lenyomatok és az aláírások, és egy kijelentés, tehát egy rövid deklaráció, hogy mi mellett köttek vérszerződést a felek. Erre csak azt tudom mondani, hogy ez itt körbejárt ebbe a terembe, és mindenkinek az új lenyomata rajta van azóta.
Ez csak egy ilyen érdekesség, hogy nem tudom, hogy pártoló tagok lehettünk-e így, vagy akár az ügyész úr, akár a bíró úr, vagy én. De az úgy elnyomottunk rajta, nem tudom az okiraton, úgyhogy ezt csak azért mondom ilyen álpoénossággal, mert szerintem teljesen fölösleges volt a bíróság részéről azt az okiratot bekérni, miközben tudta is a bíróság, hogy miről van szó. A másik az, hogy a Lőrinc Évának maga a tanúvallomása. Az, hogy nem volt elég a bíróságnak a nyomozati vallomás, ami részletesen igazolja, hogy teljesen más körben mozgott, mint a Posta Imre, és egyáltalán nem azért szakítottak, mert a Posta Imre agresszivitása neki nem tetszett, jelesül, ugyebár ő is elment valamiféle fegyverbemutatóra, és itt kijelentette azt, hogy ezt nem is bánja, hogy ott megjelent, bár annak semmi jelentősége a fegyverhasználat szempontjából, mert ott aztán végtelenül nem tanulhatott semmit, csak ő úgy érezte, hogy ez a lelkét megerősíti a védelem esetén, hogyha mondhatja azt, hogy már fogtam fegyvert, de hát ez nem igaz, mert az egy kivelezett, kiderhelt fegyver mustra volt, tehát azokkal nem lehet semmit tenni. Most azt akartam kifejezni, hogy a Lőrinc Évának a vallomása nemhogy megrengette az elsőrendű vádlott védekezését, hanem jóval megerősítette a vallomáson tett tényállításaival azt, hogy milyen jellemű, milyen szándékú, milyen politikai célzatú volt az elsőrendű vádlott ebben a körben. És az, hogy ők akár Szent Koronatan létezik, nem létezik, milyen Szent Koronatannak volt ő a híve, aki azt, amelyiket magán átengedve az ő isteni jelzése alapján tudta ezt megalkotni, vagy egyáltalán társult ehhez, és az, hogy ezt nem tartotta fontosnak a Posta Imre, ez megint csak nem a vádban írt tényállások alátámasztására megfelelő bizonyíték. Szerintem a Lőrinc Éva vallomását vegye figyelembe a bíróság, természetesen annak érdekében, hogy az a vádlotti álláspontot támaszza alá a tényállás megállapítása vonatkozásában. Jó, akkor. Továbbiakban még annyit szeretnék elmondani, hogy a korábbi védőnek, az elsőrendű korábbi védőjének én bevallottan alkalmazom most a korábban beadott és a bíróságra is beérkeztetett észrevételeinek bizonyos részét és bizonyos formáját, meg tartalmát. Ennek keretében elő kívánom adni, hogy a nyomozati iratok a védelem részére egy egybeszkennelt 3975 oldal terjedő fájlban kerültek kiadásra 2022. szeptember 2-án, tehát több mint 5 hónappal a vádirat benyújtása előtt. A szkennelt anyag kötetbe rendezését iratjegyzéket nem tartalmazott, szerkezete nagyon nehezen átlátható, az iratanyag helyenként ismétlődést mutatott. Az oldalszámozás a fekete-fehérben szkennelt iratanyagon helyenként kivehetetlen, néha azonban látszik. A vádirattal, illetve a bíróság ítél rendszerének ügyfélnyilvános felületén megtalálható iratanyaggal összevetve arra jutott a korábbi kollega, hogy félvonalaiban fedik egymást a bíróság és a védelem rendelkezésre bocsátott iratok. Vádiratban található felsorolások esetében szúrópróbaszerűen visszaellenőrzött iratok oldalszámozása megegyezik, és a végső oldalszámok is stimmelnek, azonban talált kevés számú eltérést is. Így az ITR-ben 1-es, 6-os, 7-es, 8-as kötetekhez iratjegyzéket, illetve talált egy plusz vallomást, az 1-es számú tanú 3117/1-3 oldalán, ami utóbb került betoldásra a nyomozati iratok közé. Ez az a vallomás, nem, ez a vallomás azt tartalmazza, hogy egy Antal Károly nevezetű egyén kijelentette, hogy 2 általa ismert ember, köztük egy pszichológus, bekerült a TEK látókörébe, és a TEK előző nap elvitte őket. Emiatt ő rosszul érezte magát, de azt is kijelentette, hogy ezek a személyek semmiféle fegyveres cselekedetet nem hajtottak végre. A korábbi védő 2, 3, 4, 5 kötethez az ITR-ben sem talált iratjegyzéket. Azonban eltérés ezen felül is adódik. Kérte ugyan a törvényszéket, hogy szíveskedjen nyilatkoztatni a tisztelt ügyészséget, hogy a védelem részére átadott iratokhoz képest melyek azok a nyomozati iratok tételesen, amelyeket a bíróság részére átadott nyomozati iratok pluszban tartalmaznak.
a védők részére átadott iratanyaghoz képest. Ez a mai napig nem történt meg. Az ügyészség rendelkezésére bocsátott lehallgatások hanganyagait és BM jelszavas lemezeken azonban BM jelszavakat nem adtak hozzá, tehát így adták át számára. Lehet, hogy ebből adódik az, amit én is említettem, hogy saját tapasztalatom alapján nagy számú fájl nem nyitható meg ebben a kérdéskörben. Itt azt írtam, hogy felsorolom azokat a hangfájlokat, de erre nem vállalok már felelősséget, mert egyszerűen nincs értelme. A rendelkezésre álló videók közül viszont a 202.00.12.3-as kezdetű a vádiratban a 2020. január 22-i eseményeként került megjelölésre. Most sorolom azokat, amik álláspontom szerint az elsőrendű vádlott védekezésének alátámasztására megfelelő bizonyítékként figyelembe vehető. Dusnok 2, ez a kalocsai rendezvény videója. A vádiratban 2020. január 17-i lövészetként megjelölt eseményekről a videó. Többes számban. Zarándok 1. A Posta Imre Pikör találkozó, a kulcsa hosszú videó. Az ítéletek, az érdi találkozó videó felvétele, Posta Imre a Szikra meghívó 2019. 10-19-ére Kalocsára, a Fóti találkozó hanganyaga, ez mind-mind a védelem álláspontját támasztják alá álláspontom szerint. Említettem a lőrincével, ezt kiegészíteni sem akarom, bár itt van valami. Azt tudom mondani, hogy amit a lőrincével meghallgatásából a bíróság le tud szűrni álláspontom szerint, mint bizonyító erővel rendelkező bizonyítékot, az az, hogy a Ferenczi Ambrus Emővel elsősorban spirituális kérdésekkel foglalkoztak a csoporton belül. Ez azt hiszem vitán fölül áll. Innentől kezdve az ő szerepe a Pikörben azt hiszem, hogy egyértelmű. És innentől kezdve rá szeretnék térni a vádbani cselekmények minősítési problémáira, jogesetekre, kommentára, a jogegység alkalmazhatatlanságára. Ez a kategória ez úgy néz ki, hogy a törvényi tényállások ugye azok, amit a vád beszerkesztett, mint törvényi tényállást, és itt a következő sorrendet fogom követni. A legelső bűncselekmény, amellyel kapcsolatosan szeretnék észrevételt tenni, illetve nyilatkozatot, az az alkotmányos rend erőszakos megváltoztatásának büntette. 254 szakasz 1 bekezdés. Ugye az a törvényi tényállás, hogy aki olyan cselekményt követel, amely közvetlenül arra irányul, hogy Magyarország alkotmányos rendjét erőszakkal vagy ezzel fenyegetéssel megváltoztassa, ez büntet, és 5 évtől 20 évig, vagy életfogytig tartó szabadságvesztése büntetendő. Ez egy komoly bűncselekmény, az egyik legkomolyabb. Hát legalábbis az állam elleni kategóriában. Ennek a bűncselekménynek a jogi tárgya Magyarország alkotmányos rendje, amelyen az alaptörvényt és az abban foglaltakon nyugvó társadalmi viszonyokat kell érteni, ami átfogja az ország jogi szervezettségét, államformáját, hatalomgyakorlás módját és kereteit, valamint szervezetét és működését egyaránt. Kiemeli, egyébként ez valahol kommentár idézet, azt hiszem, kiemeli a kommentár szerkesztője, hogy erőszakos megragadásáról van szó, tehát a hatalom erőszakos megragadására kell irányuljon ez a szándék. Na most ugye alapvetően itt egy propaganda hangzik el a fönnálló kvázi rendszerrel szemben, meg az azt képviselő alaptörvénnyel szemben, meg a társadalmi viszonyokkal szemben igazán, meg az irányítás elégtelensége, illetve erkölcstelensége irányában. Na most alapvetően az erőszak a hatalom megragadására az hiányzik. Tehát itt nincs föltárva a tényállás elemként sem szerintem a vádban, hogy itt ténylegesen, hogy meg akarták dönteni az alkotmányos rendet erőszakkal, és utána, hogy maguknak akarják a hatalmat, azt megragadják, és erre nagyon jellegzetes válasza van a Posta Imrének az egyik videóban, amikor azt mondja, hogy ő nem akar egy
kupac fekália helyett egy másik fekáliát teremteni. Alapvetően ezzel jelzi, hogy neki semmiféle olyan igénye nincsen, hogy ennek a hatalomnak az erkölcsi nívóját megkérdőjelezve egy másik hatalmi rendszert építsen ki. Sehol nincs erre vonatkozóan szándékkifejezés, és az ügyészség sem említi a vádban ezt. Holott ez törvényi tényállásból kommentár alapján is kötelező elem. Az erőszak bármilyen formája ugye büntetendő, erre az ügyész is utalt, még a jogos vagy jogosnak vélt igény erőszakkal érvényesítése és bűncselekmény. De itt az erőszak hiányzik. Tehát itt pont az hiányzik, ami a módot adná meg. Az erőszakot kifejtő cselekmény tényállásszerűsége ellenében csak olyan körülmények zárhatják ki a társadalom veszélyességet, melyek a társadalom számára hasznosak, de legalábbis tűrtek. E körbe tartozik valamennyi alapjog gyakorlása, kiváltképp az élethez való jog, vagy a véleménynyilvánítás szabadsága. A konkrét esetben az elsőrendű vádlat semmiféle fizikai erőszakot nem alkalmazott. Erőszakos magatartást még akkor sem, amikor az általa vélt jogtalan támadás közvetlen veszélye fenyegetett, lásd a kiskorú gyermek családjától való elszakítása. Magát a vélemény nyilvánítását pedig a hatóságok 2006-tól úgy tűnik eltűrték. Az elkövetési magatartást nem határozza meg közelebbről a jogszabály, és nem kell a befejezettséghez az eredmény bekövetkezése. A kísérlete is kizárt, de ez lényegében előkészületi magatartás. Ugyanakkor az ebből adódott tág értelmezési lehetőségeknek határt szab, hogy az elkövetési magatartásnak nem csak a jogtárgy ellen, az alkotmányos rend megváltoztatására kell irányulnia, hanem ennek az irányultságnak, amit már mondtam, közvetlennek kell lennie. Másrészt a törvény az elkövetési magatartás módjaként jelöli meg az erőszakot, illetve az ezzel való fenyegetést. Az elkövetési magatartás, ugye erről már azt hiszem a harmadrendű védő is említett egy kifejezést, azt mondta, hogy itt az erőszaknál, tehát olyat kell érteni, amit a köznyelv puccsnak tekint. Emlékeznek rá, hogy 2006. október 23-án mi történt Budapesten? Na, az puccs volt, kérem szépen. Nem akarom minősíteni, mert nem tudhatom, hogy ki tervezte azt. Hát de az olyan jellegű dolog volt. Ez viszont nem. A bűncselekmény továbbá célzatos, azt kell hozzá, hogy az elkövető magatartásának kifejezett vezérlője a megváltoztatás iránti szándéka legyen. Közvetlen jelző használata pedig feltételező, hogy nincs áttétel, tehát időbeli rögtönösség, tehát a sérelem kezdetéhez, kezdőpontjához egy közeli idő, azonnaliságot feltételezünk, vagy egy rövid időszakot. Tehát itt kérem szépen eltelik, nem tudom hány hónap, 24, 23, nem tudom, 14, nem tudom. Tehát nem hiszem, hogy az eltelt idő ehhez képest nem minősülne tényállásszerűtlennek ilyen szempontból. Konkrétan azt írtam le, most itt fölnéztem, most elnéztem a írományomtól, 2019. október 19-i események és a kulcsi történés, tehát 2021. szeptember 11-e között 21 hónap telt el. Ezt akartam mondani, csak nem olvastam el, amit írtam. Az erőszak fizikai erő kifejtésével történő ráhatás támadást jelent, ami lehet akaratot bénító, megtörő és akaratot hajlító. Most a vádbeli esetben egyáltalán nem érhető tetten sem a visz abszolúta, sem a visz kompulzíva esete. Az is kérdéses, hogy itt ki a sértett, hogy van-e egyáltalán. Fenyegetés, a kényszer, lelki megnyilvánulása, tehát a pszichikai kényszer. A BTK 459. 7. bekezdése, szakasz 7. bekezdése szerint súlyos hátrány kilátásba helyezése, mely alkalmas arra, hogy a megfenyegetettben komoly félelmet keltsen, ennek nyilván eleget tesz az élet testi épség elleni fenyegetés. Ez itán felül áll. Ugyanakkor a fenyegetésnek közvetlennek kell lennie, tehát a megfenyegetettnek kilátásba helyezett hátrány azonnali nyomban bekövetkezésétől kell tartania, vagy azzal számolnia, és ez csak reálisan akkor valósulhat meg, ha a fenyegetett személy jelen van. Én nem tudok róla, hogy a 33 személyből bárki is jelen lett volna a kulcsi ítélet kihirdetésekor. Vagy az is lehet, kell hozzá, hogy olyan hátrány legyen jellegét tekintve, hogy az előbb bekövetkezik, mint ahogy azt a fenyegetett el tudná hárítani.
Amennyiben a vád a 33 politikusra, állami vezetőre vonatkozó erkölcsi ítéletet, mely szerint ők a magatartásukkal, cselekményeikkel halálra ítélték magukat, pszichikai kényszernek minősíti, akkor az kijelenthető, hogy ez nem alkalmas az adott személyek vonatkozásában az akaratuk ellenére történő magatartás kiváltására, hiszen egyikük sem volt jelen, következésképpen csak a távol lévők befolyásolására alkalmasságát lehet vizsgálni. Figyelemmel arra, hogy ez az ítélet, idézőjelben, nem került megküldésre egyik abban megjelölt személy számára sem, az csak a nyomozás folyamata alatt, valamikor több hónappal később került ismertetésre az ügyészség részéről, és amennyiben jól emlékszem, ezt már mondtam, 2 személy kivételével senki nem kért védelmet, és az is kijelenthető, hogy az azonnali fenyegetettségből adódó pszichikai kényszerítés sem valósult meg. Nem volt alkalmas félelemkeltésre sem. Megjegyzem még egyszer, hangsúlyos, nincs adat arra vonatkozóan, hogy a ténylegesen megjelölt személyekhez egyáltalán eljutott-e a lista az azon való szereplésük ténye. Az is egyértelmű, hogy a többségük különösen védett állami vezető, így az ő ilyenfajta érintettségük, mármint hogy bárki által fenyegetett helyzetbe kerülhessenek, én azt állítom, lényegében a fantázia világát jelenti. Az, hogy a fenyegetés a sértettben komoly félelem keltésére alkalmas, azt az elkövetővel való viszonya a sértett személyi körülményeinek, helyzetének konkrét vizsgálatával lehet eldönteni, így az is megállapítható, hogy lényegében esély sincs arra, hogy a vádlottak kapcsolatba kerülhettek volna a sértettekkel. Tehát ezt a kérdést csak akként lehet megítélni, hogy a sértett szemszögéből nézve annak a pszichikai hatásnak van jelentősége, amit a sértettből képes kiváltani. És ez így semmiféle hatás nem valósult. Nem valósult meg. Sőt, amint említettem már, valaki örült, hogy erre a listára fölkerül. Bűncselekmény alanya, az alanyi oldal részben általános, tehát bárki lehet. Nem szükséges szervezet létrehozása, de megtörténhet szervezet formájában is. Én erre azt mondom, hogy teljesen felesleges volt, vagy teljesen feleslegesen történt annak a bizonyításnak a megkísérlése, hogy a P-kör szervezet volt. Nem kéri a jogalkotó ezt a BTK alapján. A tényállásszerű mindaz az egyéni vagy csoportos magatartás, amelynek céljaiból, módjából vagy bármilyen egyéb körülményű következtetés vonható le az alkotmányos rend erőszakos megváltoztatásának a reális veszélyére. Ehhez szükséges még, hogy a fennálló alkotmányos rendet egy másik hatalmi forma felváltásával támadják, és a fenyegetésnek a hatalom megragadás legyen a közvetlen célja. Erre az álláspontom, hogy ezt még a vád sem tartalmazza így. Vád szerint a halálos ítélet végrehajtásához az elsőrendű vádlott arra alkalmas személyeket toborzott, és így került kapcsolatban negyedrendű vádlottal, aki a felhívást komolyan véve vállalkozott az ítélet végrehajtására, és ez a magatartás alkalmas volt az alkotmányos rend erőszakos megváltoztatására. Az ítélet szóhasználata sem, de tartalma szerint sem emberölés elhatározását tartalmazza. Az elsőrendű vádlott nem toborzott senkit, semmire, mert a Kulcsi videón is elhangzott az, hogy kiért egyet a döntéssel. Nem ő jelentkezett a negyedrendű vádlottnál, hanem éppen fordítva, és a titkos hangfelvétel bizonyítja, hogy nem akart semmiről tárgyalni a negyedrendűvel. Itt jegyzem meg, hogy esetleg szóba kerülhetne az, hogy a 254 szakasz egybekezdés helyett minősítés változtatás okán az alkotmányos rend elleni szervezkedés megáll-e a vádban írtakkal ellentétben vagy amellett. Álláspontom szerint azért nem, mert a P-körnek nem volt célja a fennálló alkotmányos rend elleni szervezkedés, ellenben egyéb más szerteágazó feladatra rávilágítás. Itt már soroltam azokat, hogy mik. Lényegében a spiritualitás, hogy van világháború küszöbén való léthez alkalmazkodása, az abból való menekülés praktikus megoldási mechanizmusainak feltárása, lelki élet, valamint az egymás segítése, mint csoportérdek érvényesülése. Ez lehetett, és ez volt a célja.
A zaklatás, a vád kiegészítés szerint az elsőrendű vádlott vonatkozásában a zaklatás BTK 222 szakasz 1 bekezdés és a minősítés alapján, tehát a 2 bekezdés B-be ütköző és a 3 bekezdés D pontja alapján minősülő büntettet követett el a vádlott. Ugye a szöveg szerint, tehát a törvényi tényállás szerint azt a látszatot kelti, hogy más életét, testi épségét vagy egészségét sértő vagy közvetlenül veszélyeztető esemény következik be, vétség miatt 2 évig terjedő szabadságvesztéssel büntetendő, ha ezt hivatalos személy sérelmére, hivatali tevékenysége össze nem egyeztethető helyen vagy időben követi el, akkor a 2 bekezdés meghatározott esetben büntet miatt 3 évig bünteti a törvény. Na most. Álláspontom szerint a vád kiterjesztése ezzel kapcsolatosan, tehát a BTK 222 szakasz említett minősülése, tehát 2 bekezdésbe ütköző és 3D alapján minősülése vonatkozásában. Egyrészt azt kell, hogy kijelentsem, hogy az ügyészség azon magatartása, hogy a bizonyítási eljárás legvégén foganatosította ezt, miközben a vád kiterjesztéshez rendelt tényállás összes eleme kezdetektől rendelkezésre állt, magáért beszél, részemről ez minősíthetetlen magatartás az ügyész úr részéről. Bosszúnak egy magasabb szintje, mert úgy gondolja az ügyészség, hogy a zaklatás büntette az a bűncselekmény, amihez kapcsolható az elsőrendű vádlott foglalkozástól eltiltás indítványa. Tehát fordítva ülünk a lovon. A büntetőjogi jogkövetkezmény indukálja a vádat. A kiterjesztés szerint az elsőrendű vonatkozásában a BTK 222 szakasz 2 bekezdés B pontja, ebbe ütköző és 3 bek D pontja szerint minősülő zaklatás büntettét is elkövette. Ezzel kapcsolatosan az az álláspontom továbbá, hogy hibás a vád kiterjesztés, mert ez a cselekmény 2019 évben valósult meg, az ügyészi kiegészített tényállás szerint, de ennek a büntetési tétele 3 év, de ha az általános minimum 5 évet vesszük figyelembe, akkor is 2024. október 19-én elévült. Ugyanis sem a nyomozó hatóság, ügyészség, sem a bíróság cselekedete nem szakította meg ez alatt az elévülést. Következésképpen a büntethetőség elévülési ideje ehhez igazodik, következésképpen a gyanúsítás is csak ezen az időhatáron belül lehetne szabályos, így a bírói szakban a vád kiterjesztése, ami ugye a gyanúsítást negligálja, vagy szóval szükségtelenné teszi, mert ez az eljárási stádiumban ez a BE megoldása, illetve ezt kell alkalmazni, tehát úgy, mint vád kiterjesztés, így nem jöhet szóba ilyen szinten. A bíróság ráadásul, én úgy emlékszem, hogy a változtatás lehetőségét 30 napos jogszabályi határidőn túl jelezte az ügyészségnek, aki nem tett eleget ez alatt az idő alatt a vád kiterjesztésnek, illetve ez alapján az ahhoz kapcsolt magánindítvány beszerzésének. Én azt állítom, hogy konkrétan az elsőrendű vádlottra vonatkoztatott zaklatással kapcsolatosan azt az ügyésznek ezzel az időponton belül be kellett volna szerezni a magánindítványt, mert ővele kapcsolatosan nem volt gyanúsítása az eljárás elején, semmilyen sértettnek a részéről nem volt magánindítvány vele szemben megkérve és megadva. Én úgy gondolom, hogy ezt a szabályt is megszegte az eljárása során az ügyészség. Amennyiben viszont a fenti indokaimat a bíróság nem kultiválja, nem fogadja el, akkor az anyagi jogi védekezés alapja a következő. A sértett a demonstrációkor nem tartózkodott a helyszínen. Így a törvényi tényállási elemmely szerint magánélete vagy mindennapi életében kifejtett tevékenysége, de akár hivatalos személyként történő eljárása során érte valami sérelem hiányzik. Nem jutott el hozzá fenyegetés, és az nem is volt fenyegetésre alkalmas. Tudjuk, hogy egyáltalán semmiféle agresszió, semmiféle erőszak alkalmazására ott és akkor nem került sor. Az alapeset azt tartalmazza, hogyha súlyosabb bűncselekmény nem valósul meg, mind a BTK 163. bekezdése, mind a 254.1 súlyosabb bűncselekmények minősül, és álláspontom szerint a cselekmény egyébkénti helyes minősítése az 1 bekezdésbe ütközés, 3 bekezdés D pontja szerinti minősülés lehetne. Így akkor már ugye beleolvadna a súlyosabb bűncselekménybe, az ügyészség nem véletlenül alkalmazza azt, hogy egy cselekményre eléggé furcsa módon folytatólagos elkövetést mond, viszont meghatározza a történeti tényállás alapján, hogy október 19-i esemény jelenti ezt a zaklatást. Itt vagy a minősítés nem jó, hibás, vagy
ezzel a tényállást megalapozatlanná tette az ügyészség. Hát a kettő együtt nem működik. A vádlott egyébkénti védekezésének fő iránya, és ezzel összefoglalnám a harmadik dologgal kapcsolatos álláspontomat, ami jelesül igazából tartalmazza az emberölés előkészületére vonatkozó jogegységi döntésnek a kritikáját is, vagy hát olyan szempontból kritikáját, hogy abból mit kell figyelembe vennie a bíróságnak. A vádlott védekezésének fő irányaként jelölhető meg, hogy Posta Imre szándéka soha nem terjed ki Magyarország alkotmányos rendjének erőszakos megváltoztatására és a vádiratban megjelölt 33 személy megölésére, vagy mások általi megölhetésére. Az általuk kulcson szeptember 11-én elmondottak, szimbolikus értelműek, lényegét tekintve erkölcsi ítéletnek tekinthetőek. Ugyan vannak a vádiratnak olyan ténybeli állításai, amelyek valóságát Posta Imre vádlott nem vitatja, ezekre az érdemi tárgyaláson vallomástétel keretében nyilatkozott is. Ezek a cselekmények egyenként és összességükben sem alkalmasak, álláspontom szerint arra, hogy az alkotmányos rend erőszakos megváltoztatása büntette, és az emberölés előkészülete büntet tényállási elemeit kimerítsék. A vádirat ezen felül az esetek nagy többségében szöveg összefüggéseiből kiragadott idézetekkel dolgozik, megváltoztatva ezzel a vádlott által közölt gondolatok lényegét és valódi jelentés tartalmát, ami megengedhetetlen. Tisztelt ügyészség álláspontja szerint Posta Imre a bolvári család történetét használta fel arra, hogy az alkotmányos rend erőszakos megváltoztatására létrehozzon egy szervezetet. Rá kívánok világítani, hogy az ügyészségi logikájának néhány következetlensége, ami álláspontom szerint oda visz, hogy a vádlottakkal szemben vádak és különösen azok jogi minősítése teljesen fals. Az ehhez kapcsolódó eseménysor 2019. októberre és 20. júniusa között zajlott, és egy egyedi gyámhatósági ügykéré szerveződött. Hogyan lehetne egy Bács-Kiskun vármegyei déli részén fekvő faluban zajló egyedi gyámhivatali eljáráson keresztül, ami ugye általam most én gondolom, hogy bemutatott, részletesen elemzett jogi környezet alapján kimondható, hogy jogellenes cselekvőséget tartalmaz a hivatalok részéről. Ezen arra irányuló elkövetési magatartást kifejteni, alkalmas Magyarország alkotmányos rendjének erőszakos megváltoztatására. Nem lehet ezt feltételezni. A vádlott 2022. január 24-i folytatólagosan kihallgatásán az események kronológiájáról részletesen beszámolt. Szavaiból egyértelműen kitűnik, hogy őt és baráti körét a bolvári családnak való segítés szándéka vezérelte, nem pedig az ügyész által megemlített erőszakos megváltoztatás célja. Attól még, hogy ezt a szófordulatot az ügyészség rendszeresen leírja, ez a cselekmény nem válik tényállásszerűvé, bizonyítottá pedig egyáltalán nem. Utalni kívánok arra is, hogy a kulcsi rendezvény 2021. szeptember 11-én, tehát a Dusnoki család ügyéhez képest közel másfél évvel később volt. Tekintettel arra, mint már említettem, a 254 szakaszának az elmúlt több mint 30 évben nem alakult ki jogalkalmazói gyakorlata, ezért a időbeli rögtönösség kategóriai jelentősége fontos a bíróság számára, mint megvizsgálandó tény. Jogi álláspontom szerint tehát az egymástól időben elváló két esemény nem áll egymással olyan okozati összefüggésben, amely megalapozottá tenni a BTK 254 szakasz 1 bekezdése szerinti büntet gyanúját, vágyát, egyéb fogalmazást is lehet alkalmazni. Az már csak tovább árnyalja a képet, hogy a gyermek a két időpont között visszagondozásra került a családba éppen Posta Imre gyanúsított segítségével. Azonban ezzel a vád, mint mentő körülménye egyáltalán nem foglalkozik. Erre nem csak a vádlott vallomása áll rendelkezésre, hanem a Kecskeméti Járási Hivatal BK 05 GO 13/2024 ügyirat száma alatt folyamatban volt eljárási iratai. A gyanúsítás ez irreleváns, ezt nem alkalmazom. Nem mondom el. A hivatali eljárásban itt arra kell figyelemmel lennie a bíróságnak még, hogy a vádban megfogalmazott azon tényállítás, miszerint Posta Imre és Kovács Áron Dezső új alkotmányt fogalmaztak meg, szintén nem igaz. A tisztelt ügyészség által Kovács Áron Dezsőtől lefoglalt alkotmánynak nevezett két röpirat, egy nemzeti radikális csoportosulás, a néhai Jéci Gábor vezette MAG mintaként alkalmazott gondviselés mozgalom által megfogalmazott íromány,
mely a píkörösök birtokába 2019 nyarán megtartott rendszerépítő kerekasztal táborba került. Megjegyzem, hogy egy új alkotmány megfogalmazása nem büntetendő cselekmény. Én is utaltam már korábban rá, hogy Vörös Imre alkotmányjogász is, meg dr. Fleck Zoltán is, mint a jogtudomány jeles képviselői, sűrűn foglalkoznak ezzel a kérdéskörrel. Postai Imre és barátai valóban működtettek egy píkör elnevezésű csoportosulást, azonban tevékenységüket egyáltalán nem konspiráltan végezték. Nyilvános találkozókat szerveztek, amiknek az eseményeit teljes egészében közzétették az interneten, szervezéssel foglalkozók pedig a megbeszéléseikről feljegyzéseket, jegyzőkönyveket készítettek, amiket az ügyészség le is foglalt. Működésük bárki számára megismerhető, teljesen transzparens volt. Vád szerint Postai Imre és Kovács Áron Dezső az alkotmányos rend erőszakos megváltoztatására konkrét intézkedéseket tettek ekkor. Azt mondja, hogy állami vezetők megölésére hívták fel a tagságukat. Vád ezen részével kapcsolatban elkívánom mondani, hogy egyik vádlott által sem vitatott, hogy mi hangzott el kulcson. Az események ügyészségi értelmezését és jogi minősítését azonban Postai Imre és több vádlott is egyértelműen vitatja. Szándékuk sem az alkotmányos rend erőszakos megváltoztatására, sem a 33 állami vezető sérelmére elkövetett emberölés előkészületére nem irányul. A közvetlenségre utaltam már, hogy tehát ennek az elkövetési magatartás kapcsán az alkotmányos rend megváltoztatására kell irányulnia, és azon felül pedig ennek az irányultságnak közvetlennek kell lennie. Az emberölés előkészülete vonatkozásában rendelkezésre áll ugye a 3/2019-es büntetőjogegységi döntés, amely ugyan én úgy emlékszem, hogy az előkészület vonatkozásában a vállalkozás kategóriáját részletezi, és szerintem ez ebbe a kérdéskörben nem vonható. De igazából ráadásul ott két olyan, tehát 3-4 olyan eseti döntés kerül vizsgálatra, illetve szembe helyezkedik vele szemben egy vagy negyedik ítélet, és ennek kapcsán az eltérő jogi álláspontok ütközése miatt volt kénytelen vagy szükségszerű a kúria hozzon egy ilyen jogegységi döntést. De azok az esetek, hogyha megnézzük az ottani történeti tényállást, ha jól emlékszem, mindegyik arról szól, hogy kifejezetten megjelölt célzattal, személyre vonatkoztatva, elkövetési magatartás kifejezése jelenik meg. Tehát az van például az egyikben, hogy kivégzem, hogyha nem ír alá valamiféle deviza rabszolgaság alóli mentesülést biztosító jogszabály módosítást, amit az illető, bocsánat a kifejezésre, én nem tudom, az egy kis elmeháborodott lehetett, hogyha képes volt egy jogszabályt megírni azért, hogy azzal kapcsolatosan felhívom bárkit is, hogyha azt nem teljesíti, mint a ráírandó jogszabályt, akkor kivégzi. De ez mellékes, mert ez csak az én véleményem, de alapvetően ez a történeti tényállás lényege. Tehát ott van egy határozott célzat, meg egy elkövetési magatartás, hogy hogy kell, kivel szemben mit kell csinálni. A másik, meg ha jól emlékszem, egy olyan jogeset, amiben az amerikai iskolai vérengzésnek a videóját teszi közzé egy valaki iskolás gyerek, aki a társait ijeszgeti ezzel, meg hogy azt mondja, hogy milyen jó lenne, hogyha itt nálunk is ezt elkövetném én, és bevinnék fegyvert az iskolába, és akkor ott csinálnék egy ilyen vérengzést, mert korábban nekem volt egy ilyen vágyam, és akkor stb. Most ezek azok az esetek, amik történeti tényállás jellegét tekintve ettől a konkrét mi esetünktől merőben eltérőek. Na most ezeket összevetni azzal a szempontú vizsgálattal, hogy itt a vállalkozás mint elkövetési magatartás vizsgálata történik meg, szerintem a mi esetünkhöz nem hallható, illetve hát bizonyos részben csak. És az a része igaz, hogy a megjelent a nyilvánosságra hozott véleményalkotásnál az összességet kell vizsgálni. Tehát nem lehet kiragadott mondat részeket, meg tartalmakat összeadni, hogy legyen belőle egy megalapozott vád, hanem azt kell nézni, hogy összességében a szándék ebből hogy jön ki. És álláspontom szerint, hogyha a bíróság ezt
megteszi ezt a vizsgálatot, akkor nem juthat más eredményre, mint arra, hogy ez a 3/2019-es esethez képest, vagy jogeseti döntés, mint kötelezően alkalmazandó esetet el tudja kerülni a bíróság megfelelő indokolással. És ezt kérem, hogy ezt tegye is meg. Felkívánom hívni a tisztelt bíróság figyelmét az iratok között elfekvő szeptember 28-án kelt, ez 2021. szeptemberére vonatkozik, feljegyzés hanganyagról elnevezésű dokumentumra. Ez lényegében a Kulcsi erkölcsi ítélet leírata. Ennek a 4. oldalán Posta Imre gyanúsított közvetlenül az erkölcsi ítélet elhangzása után a következőket mondja. Hozzáteszem, hogy geopolitikailag az lenne a célszerű, hogy Orbánt és bandáját addig életben tartják, amíg kivitelezi a geostratégiai helyzetnek a teljes körű megalapozását. Hogy az Eurázsiai Unió és a többi, és a többi, és a többi. Tehát nem azt mondtam, hogy most azonnal mindenki szaladjon neki bajonettel, akinek tud. Nem is mondhatni. Ilyet nem is mondok. Hallottátok a döntést? Kutya kötelessége mindenkinek bármely eszközzel megvédeni saját magát, családját és másokat. Hasonló szövegrészletek a Kulcsi videóban és több videóban is fellelhetők, amik egyébként a gyanúsítottaknak a szimbolikus elítélésekre fordított pszichológiára vonatkozó védekezését alátámasztják. Ehhez azonban az kellene, hogy neki ragadott a nyomozás koncepciójának megfelelően összeolózott szövegrészleteket vizsgáljon, akár az ügyészség, akár a bíróság, hanem a rendkívül sok órányi videót összességében értékelje. Kétséget kizáróan nem bizonyítható az, hogy az emberölések végrehajtására hívta fel a két gyanúsított a hallgatóságot. A néhai Kókit Norbertnek a korábbi vallomása tartalmazza azt, hogy ő nem akart megölni senkit, ahogy fogalmazta 2021. október 2-án megtartott bírósági ülésen, csak ugató kutya volt, egyébként egyetlen szóval sem mondta Posta Imrének vagy Kovács Áron Dezsőnek, hogy a felsorolt személyek közül bárkit meg kíván ölni. Facebookos kommentjei pedig álláspontom szerint nem hozhatók összefüggésbe a gyanúsítottakkal, itt ez a lényeg. Tehát nem is volt közösségben a többi vádlottal, tehát alapvetően nem lehet összemosni az ő szándékát, az esetleges szándékát, de ő erre vonatkozóan ugye védekezik, tehát azt mondja, hogy vitatom azt, amit állítanak, hogy én mit szerettem volna, de ezzel kapcsolatban még azt mondja, a tények azt támasztják alá, hogy nem is volt összefüggésben a gyanúsítottak. Ezen körével, hát most már vádlottakról beszélünk. Azokat nem is píkörös felületen tette közzé ráadásul, bejegyzéseiben pedig semmilyen konkrét utalás nem található a gyanúsítottak által elmondottakra. A munkaterápiára már utaltam, tehát itt kifogásolta, azt hiszem még kizárni kértem a bizonyítékok körül a szakértői véleményt, de hát ez is csak azt támasztja alá, hogy azt vitatta, hogy ő bármiféle munkaterápiát végzett volna, már mint az elsőrendű vádlott. A szakértő ebben is tévedett, mert hát alapvetően itt a példa, itt a titkos felvételen az, hogy mit csináljunk. Tehát gyertek, dolgozunk együtt, stb. Majd látjuk, hogy mi lesz veletek. Körülbelül ez volt a nem tudom kimondani, mindegy. Tehát a célja a vádlottnak, instrukciója, ezt akartam mondani. No, a 3/2019-es jogegységi döntés az ölési szándék komolyságára vonatkozóan az érintettek védekező reakciójából is lehet következtetni, ezt állítja. Ebből lehet levonni. Azonban elmondhatjuk, hogy a gyanúsítottak, vádlottak kijelentései az érintettekből gyakorlatilag semmilyen reakciót nem váltottak ki, viszont csak sejteni lehet, hogy a jövőbeni politikai céljaik érvényesülése érdekében ezt az egész eljárást még fel fogják használni. És éppen ezért hivatalosan nem tettek feljelentéseket sem. Én, mint védő, azokra a beszélgetésekre lennék kíváncsi, amit a titkosszolgálatok felügyelő miniszter és a vezetők ezzel kapcsolatban megejtettek. A médiában megjelenő visszhangja a történetnek ugyanakkor az volt, hogy a kulcson lezajlott események abszurdak, groteszkek, szürreálisként jellemezhetőek. És akkor itt van az a mondat rész, amire az ügyész úr utalt, hogy ez poénkodási célt tartalmaz, de hát tényeket tartalmaz inkább. Mi alatt Kovács Áron Dezső egy pajta mellett ítélkezik, közben körülötte rotyog a bogrács, és egy szamár pedig kellemesen ijázik. A bíróság esetleges vádmódosításra történt felhívása
a vádhatóságból csak plusz bűncselekmény megállapíthatóságára vonatkozó kiterjesztést tudott kicsikarni, pedig érezhetően a bíróság szándéka nem ez volt. Egyértelműen kijelenthető, hogy az elsőrendű vádlott terhére rótt bűncselekmény, bármely bűncselekmény nem tényállásszerű és minden észszerű kételyt mellőzve megalapozott lenne, az alkotmányos rend erőszakos megváltoztatása és az emberölés előkészület büntetének gyanúja, és már most a zaklatás büntette okán sem. A korábbi bírósági határozat, azt hiszem, hogy a kényszerintézkedések kapcsán merült föl, hogy a gyanúsítottak, akkor még ugye gyanúsítottak cselekményét relativizálni igyekeznek, mely megalapozza velük szemben a BL 276.2 bekezdés B alpontja szerinti különös okot. Jelen esetben a relativizálás a védekezés egyetlen útja. Hát most, ahogy a 3/2019-es is kiindul, álláspontom szerint ez érvként nem csak a letartóztatás fenntartása mellett nem lett volna felhozható, mert a súlyosan sértette a gyanúsítottak egyik legalapvetőbb emberi jogát, a védekezéshez való jogot, így a vád megalapozottságát sem jelentheti. Az ügyészség bonyolult, időigényes és a Nemzeti Védelmi Szolgálatot is igénybe vevő nyomozási cselekményekkel igyekezett a még szóba jöhető potenciális tanúkat felkutatni, mely nem vezetett eredményre. Az azonban valamiért nem jutott eszébe a tisztelt ügyészségnek, hogy a valomás tételt meg nem tagadó két vádlottnak, még gyanúsítottként, tehát Posta Imrének és Kovács Áron Dezsőnek kérdéseket tegyen fel ezzel kapcsolatban, pedig nem valószínű, hogy kizárt lett volna, hogyha ez megtörténik, akkor gyorsabban haladnak, és esetleg olyan tanút is igénybe tudnak venni, aki, mint külsős, akire hat a kijelentés, esetleg mert itt a verbalitásról van szó, nem másról, az alá tudja támasztani, hogy mi is hangzott el, és azt hogy kellett ott érteni, illetve milyen hatást váltott ki. Ráadásul itt én úgy emlékszem, hogy a korábbi kollega felajánlotta a bizonyítási indítványai közt 10 olyan személyt, akinek a nevét megjelölve, gondolom én a címét is megadva, tehát idézhető formában, hogy kerüljenek meghallgatásra éppen ennek bizonyítása, alátámasztása érdekében. Most ezt én úgy tudom, hogy a bíróság megtagadta ezeket a vallomás beszerzéseket. Itt maradt nekem néhány dolog, amiről beszélnem kell még. Ez már csak rövid időtartamú. És a végindítvány. Van a készenléti rendőrség nemzeti nyomozó iroda felderítő felosztályi bűnszervezetek elleni osztályának egy bizonyos 20-as számú bűnügyben eljárás megszüntető határozata. Erről beszéltünk már korábban, a harmadrendű vádlott védő is megemlítette. Hát csak én azt hiszem, hogy ezt a részét nem említette meg, csak utalt rá, hogy van ilyen megszüntető, hogy egy bizonyos idő előtt lezárta a cselekvőséget, megszüntette az eljárást a nyomozóhivatal, és akkor innentől kezdve hogy kerül megint a csizma az asztalra. Ennek a megszüntető határozatnak az indokolási része a következőt tartalmazza, és ezt szó szerint felolvasom. Bűncselekmény konkrét elkövetési magatartását nem határozza meg a törvény. Bármely cselekmény tényállásszerű lehet, amely közvetlenül arra irányul, hogy Magyarország alkotmányos rendjét erőszakkal, vagy ezzel fenyegetve megváltoztassa. Elkövethető minden olyan tevékenységgel, amely kifejezetten az állam és a társadalom rendjének erőszakos felforgatására, megváltoztatására, fennálló alkotmányos rendnek más hatalmi formában történő felváltására irányul. A változás lehetősége nem a népfelség elvének tiszteletben tartásával, nem szabad és törvényes változtatások folyamányaként következik be, hanem az semmibe vevő erőszakos vagy azzal fenyegető magatartás nyomán. A második bekezdésre figyelemmel büntetendő a bűncselekmény előkészülete is. Az elkövető magatartásában félre ismerhetetlenül le kell lepleződnie egy meghatározott bűncselekmény elkövetésére irányuló elhatározásnak. Felhívással megvalósuló előkészület esetén követelmény, hogy a felhívott magatartás iránya, célja az alkotmányos rend megváltoztatása legyen, mely erőszakkal vagy erőszakkal fenyegetéssel történjen. Ez az elkövetési mód. Mindennek pedig egy belátható időn belül megvalósuló, egyedileg meghatározott, de nem feltétlenül részletezett elkövetésben kell vonatkoznia. Azt mondja a hatóság, az ő álláspontja alapján
Az e-mail üzenet önmagában nem tényállásszerű, mivel szövegében nem található konkrétum, például mikor, hol, mit tegyenek a megszólítottak, és közvetlenül az alkotmányos rend erőszakos megváltoztatására nem hívott fel az e-mail küldője. Az alkotmányos rend elleni bűncselekmény elkövetéséhez az kell, hogy közvetlen és belátható következményei legyenek a felhívásnak, a felszólított, megszólított embereknek tudniuk kell, mikor, hová menjenek, mit és kik ellen cselekedjenek. Fentiek alapján Posta Imre vonatkozásában az alkotmányos rend erőszakos megváltoztatása büntet előkészülete nem állapítható meg, így tekintettel arra, hogy az eljárás alapját képező cselekmény nem bűncselekmény, megszünteti. Ez az egyik dolog. A másik dolog, ugye van 2021. január 1-től hatályba lépett a novella, ha jól emlékszem, a 2020-as nem tudom hányas számú BTK novella, annak kapcsán, vagy B novella, igen, utóbbi, azt mondja, hogy a határozat megszüntetett eljárás folytatásának elrendeléséről kategóriáját tartalmazza, és ennek az indokolása az, ami érdekes. Azt mondja ki, hogy a határozat indokolása szerint az ügytárgyát képező e-mail üzenet önmagában nem tényállásszerű, és mivel szövegben nem található konkrétum, és közvetlenül az alkotmányos rend erőszakos megváltoztatására nem hívott fel annak küldője. Megállapítás nyert ugyanakkor, hogy Posta Imre és több társa 2019. szeptember és 2020. júniusa között kifejtett zaklatás vétsége miatt Pest megyei rendőrkapitányság is nyomoz 13.763/2020 bűnszám alatt, mely eljárás összefüggést mutat a jelen nyomozás tárgyával. Két eljárás során beszerzett bizonyítékuk összességükben azt vetik fel, hogy Posta Imre több személlyel együttműködik egy olyan magyarok felelős nemzeti kormánya elnevezésű szervezet keretében, amely rendelkezik ideológiai háttérrel, alapokmánnyal, feladatmegosztáson alapuló vezetéssel, és amely szervezet célkitűzései ellentétesek az alkotmányos renddel. Ebből a felsorolásból álláspontom szerint talán az ideológiai háttér az, ami tetten érhető, a többi nem. A fenti körülmények mellett azt mondja ez a Fővárosi Főügyészség nyomozás felügyeleti osztálya, hogy az ügytárgyát képező cselekmény az eddig vizsgált bűncselekmény alkotmányos rend erőszakos megváltoztatása előkészületének büntette helyett más állam elleni bűncselekmény, a BTK 255 szakasz 1 bekezdésébe ütköző alkotmányos rend elleni szervezkedés büntetének a megállapítására lehet alkalmas. Ezzel rendeli el a folytatást. Na most két álláspont van, az egyik megszünteti, mert nem látja bűncselekménynek, a másik meg azt mondja, hogy nem az, hanem egy más, egy enyhébben minősülő esetleg. A harmadik, amiről röviden beszélek, az pedig az Alkotmányvédelmi Hivatal 31-es igazgatóságának a feljelentése. És ezt röviden lezárom, mert egyrésztről, bocsánat, de azt mondja, hogy 2021 évi 100-as törvény, hogy Alkotmányvédelmi Hivatal nem ismeri a BTK pontos megjelölését, az elég probléma, tudom, hogy elírás. 2021-es 100-as törvény, az legfeljebb az ingatlan nyilvántartási új elektronikus eljárásáról szóló törvény, nem a BTK. De ez mellékzönge. Azt mondja ez, hogy ezek a kijelentések, amik itt elhangzanak, és amire a feljelentést teszi, több esetben irányulnak különböző csoportok ellen tervezett erőszakos cselekményekre, amellyel kimeríthetik a BTK 332 szerinti közösség elleni uszítás bűncselekményét. Nem beszél az Alkotmányvédelmi Hivatal az alkotmány erőszakos megdöntésének büntettéről. Maga az Alkotmányvédelmi Hivatal nem látja úgy, hogy ezért feljelentést kell tennie. Itt magyarázza még, hogy miért lehet az, hogy ezekkel az emberekkel szembe ő megtegye a feljelentést, mert hogy Posta Imre Máckevei járási ügyészségen 13-ban közösség elleni izgatást büntette, miért eljárás alá mondtak, de hát most 21 és 13 között, hogy semmi nem történik, ott áll a helyzet, és ma se tudjuk, hogy ezt miért nem zárták le. Ez elég furcsa szituáció, amikor egy Alkotmányvédelmi Hivatal ezt nem tudja ellenőrizni, nem tudja utána járni, hanem egyszerűen berakja ezt az információt, mert a Priusból ez könnyen kikereshető. És ezt ide teszi, és ezzel alátámasztja ugyanúgy, mint azt, hogy Kovács Áron Dezső
nagyobb kárt okozó rongálás büntető miatt már elítélést nyert. Ez a két indok arra, meg az, hogy úgy néz ki, hogy a BTK 332 elleni közösség elleni uszítást elkövetették, ezért teszi meg a följelentést. Egy szó nincs arról, hogy mi lett volna akkor, hogyha a továbbiakban mást is vizsgál a hatóság. Az a megállapításom, hogy ez a három ismertetett nyomozás megszüntető, nyomozás folytató és az Alkotmányvédelmi Hivatal által tett feljelentés szintén az elsőrendű vádlott cselekményei kapcsán kizárja a két komoly bűncselekmény megállapíthatóságának jogi levonására irányuló ügyészi indítvány megfelelőségét. Tisztelt Bíróság! Az elmondottak alapján én a végindítvány megtételére a következőt szeretném a bíróság figyelmébe ajánlani. Az ismertetett tényállás, történeti tényállás, ami a valóság hűséghez ragaszkodóan meghatározásra került általam, és kérem, hogy azt szerint állapítsa meg a bíróság. Az ott bemutatott bizonyítékok kritikával való illetése azt hiszem, hogy eredményre vezethet, és ennek tudatában az ellenük, illetve az elsőrendű vádlott ellen emelt BTK 254 szakasz 1 bekezdése, a emberölés előkészülete vonatkozásában, valamint a zaklatás büntette vonatkozásában emelt vádak alól kérem a tisztelt bíróságot, hogy az elsőrendű vádlottat bűncselekmény hiányában mentse föl. Én nem teszek alternatív indítványt, mert úgy érzem, hogy egyik bűncselekményt sem követte el, ezért nincs olyan változat a fejembe, amely esetleg maradvány bűncselekmény, vagy más minősítés, vagy más tényállás alapján más bűncselekmény megállapíthatóságára lenne következtethető, vagy arra vonatkozóan kéne nekem nyilatkoznom. Amennyiben mégis a bíróság bármilyen bűncselekményben a bűnösségét az elsőrendű vádlottnak megállapítaná, akkor tisztelettel kérem, hogy a enyhítő körülmények körében én azt mondom, hogy tekintettel arra, hogy az ügyész úr az egy gyermek eltartására vonatkozó indítványt tette meg, mint enyhítő körülmények kategóriájában. Én azt mondom, hogy az iskoláztatás miatt, tehát nem felnőtt korúak a gyermekek, de igazából mind a három önálló jövedelemmel nem rendelkezik, tehát a támogatásra szorul, és ezt a két gyerek vonatkozásában is vegye figyelembe a bíróság. Tehát összesen a 3 gyerek eltartására gondoskodik. Az időmúlást azt súlyozottan kérem figyelembe venni. Ténybeli feltáró vallomások vannak, tehát itt semmiféle olyan történet, hogy eltagadni, hogy mi történt, nem is akarták, nem is lehetett, az volt a szándékuk, hogy real time-ban, tehát lényegében valós időben is voltak felvételek, ha jól emlékszem, de azt követően, amikor összeállt a videó, vagy megtörtént az esemény, akkor utána rövid időn belül normálisan a hang korrigálásával fölkerültek a megfelelő portálokra. Az volt a cél, hogy a közönség ezt hallgassa, ez egy propaganda eljárás, ez ugyanúgy van a politikában minden szinten, a mai napi politikában is ez hangzik-e, sajnos érzékeljük naponta, hogy mi történik most is. Ugyanez a szisztéma volt a vádlott fejében, és ugyanezért történtek ezek az előadások, meg ezeknek a videós föltöltései. Ha a bűnösség megállapítása történne, akkor én ezt az eljárást, vagy ezt a metódust, én ezt kifejezetten önfeljelentés kategóriájába tartozónak tartom, és ezt kérem, hogy a bíróság ilyen jelleggel vizsgálja meg. Mármint ezeknek a videóknak a megjelenítését, nyilvánosságra hozását, stb. Semmiféle szervezettség és eltitkolási szándék nincsen mögött. Büntetlen előéletét vegye figyelembe a bíróság, szabálysértés sincs ellene 2 éven belül, társadalmi értékítélet szerint jó cél vezérelte a magatartását. Szeretnék még kitérni néhány dologra.
szimbólumokkal kapcsolatosan. Ez folyamatosan fölmerült, hogy nem szimbolikus ítélkezés folyik, meg a szimbólumnak nincs jelentősége. Arra szeretném fölhívni a tisztelt bíróság figyelmét, hogy itt kint a folyosón magának ennek a törvényszéknek van egy logója, ami ugye a Justícia mérlegét ábrázolja lényegében. Az első probléma az, körülbelül így áll a mérleg. Tehát ez azt jelenti, hogy talán az egyenlőség valahol félresiklott. Maga a logó jelzi. Miért nem lehetett egyenlő ezt felállítani? A másik az, hogy függetlenül a szín használattól, itt kint például az látszik, hogyha valaki ebbe a körbe bekerül ebbe a logóba, akkor alapvetően csak a sötét úton tud távozni onnan. Tehát a tisztaság az egyáltalán nem jelenik meg azon a logón. A másik kategória pedig az ügyészség említette azt, hogy az én ügyfelem ordas eszmék árulója, mármint hogy nem elárulója, hanem azt árulja. Miközben az ügyészségnek a szimbóluma egy ilyen kévét összefogva, két bárd kinyúl belőle, Justícia mérlege középütt, és a tetején egy paragrafus jár. Az a problémám, hogy ennek a kor előzménye, már mint történeti korba visszanyúló előzménye, az a római kort idézi, és a római korban a liktoroknak volt ilyen 12 venyigéből álló valami tákolmánya, aminek a közepébe szúrtak egy várdot, ezzel a várdukon kísérték a konzult, a prétort, a diktátort, attól függ, hogy milyen magas beosztásban volt az illető, olyan szintű csapat kísérte. Mondhatni, hogy ezek voltak a tekkesek, hogy ezek voltak a nem tudom milyen védőszemélyzet. A lényeg az, hogy ez oda nyúlik vissza. Csak az a probléma, hogy a kettő időség között van egy harmadik, ami a római kori jogfolytonosságot tartja szem előtt, és olyan jelképet alkalmaz az eszméi alátámasztására, vagy kifejezésére, vagy megjelenítésére, mint szimbólum, ami hát ugyanígy két bárdot tartalmaz két oldalra, a tetején van egy tűzláng, vagy egy nyelv, ugyanígy van rajta, mint az ügyészségnek a Justícia mérlege, csak az a probléma, hogy ez a Duce-nek volt a logója. Na most, hogyha azt nézzük, hogy az ügyészség ehhez hasonló logót használ, akkor kérdezem én, hogy melyiket tartja mintának. A római korit, vagy esetleg az újkori fasiszta ideológiát tartalmazó Mussolini-féle emblémát. És befejezésképpen engedjék meg, hogy olyat tegyek, amit még életemben nem csináltam. Elmondjak egy dalszöveget, és bocsánat, hogy hangzik, de én ilyen vagyok. Ha kifordult a sarkából a föld, ha leolvadt az égboltról a nap, ha a háború már a lelkedben is kitört és meggyötört, hidd el, mindegy, minek képzeled magad. Csak ember marad. Újra lehetsz, aki voltál, mielőtt végleg elromolnál. Mindegy, minek képzeled magad. Csak ember maradj. Újra lehetsz, aki voltál, csak egy rosszul dúdolt Zsoltár. Mindegy, minek képzeled magad. Csak ember maradj. Háborúban hallgatnak a múzsák, mindenki szakért és beszél, életveszély. És akik az álmodat tönkre zúznák, azokhoz a baj soha el nem ér. De te ember legyél. Köszönöm, hogy meghallgattak. Köszönöm szépen, Rövid úr. Előzetesen ugye érdeklődtem, a másodrendű védőbeszédek következne, és körülbelül 1 órát vesz benne igény, sőt, még lehet, hogy több is. Erre figyelemmel én ma nem kezdenünk ebbe bele, közben már itt szemkontaktus útján egyeztettem a védővel. Ugye erre gondoltam is, hogy abszolút nem tartaná meg most a perbeszédet. Rendben, a következő határnapon folytatjuk a tárgyalást, a tárgyalás megszakítva. Azzal, hogy a minőség nem merült fel a tárgyalási határnapon, igazoltam az eljállítást viszontlátásra.